pusztulatokba, azon megint hova kerültem, mert már megint itt vagyok, bazd meg ebben a rákos tett. Mindegy, és hagyjuk a picsába. Már most leszegezném találni, előző évben nem sikerült kirúgatni magam, ebben az évben fix kirúgatom magam, hogy dögöljek meg. Így ön is bezzét szaktanár, itt legyen szíves, hogy már most elkezdjük a dolgokat. Tanárnő, amúgy elnézést szeretnék szólni. Bocsánat, valamelyik pusztulatgyomrú, amelyiknek rohadva bele, ide szart. Olyan büdös van, hogy mindjárt beruhad az orrom. Semmi szemtelenség, de nincsen se tollam, se semmi, úgyhogy ne is kéregesd, mert levágom a faszodat egy körzővel. Hétfő van. De holnap te témazárót akarsz iratni. Az meg a kurva anyád, már most jó. Mondjuk, be se jövök.